Sok szeretettel köszöntök mindenkit, sziasztok! Most a fodros endivia salátával kapcsolatban szeretnék egy picikét jönni. Hoztam az endivia, a cikóriafélék családjába tartozik. Hasonlóan közeli rokonaihoz a cikória, a radicsió és a cukros cipóhoz. Jellegzetes, enyhén kesernyés ízű. A göndörlevelek itthon júniustól decemberig érnek. Nagyon-nagyon kis egészséges növény, számos értékes ásványanyagot tartalmaz, kálium, kalcium, vas, foszfor, B-vitamin, C-vitamin és A-vitamin prekurzorja, béta-karotin. Most egy gyümölcsökkel kombinált endivia saláta lesz, mert egy kicsikét azért ezt tudni kell, hogy keserű, de a keserű viszont a májnak nagyon jót tesz, és a szívnek is, és a keserűségét fogja majd elvenni a különböző gyümölcs. Fogok hozzátenni húsos somot, ez a piros, ezt az erdőbe szedtem, ez vad, egy darab almát fogok hozzátenni, vagy lehet, hogy csak egy felet, egy pici muskutályos szőlőt, balzsamecetet, olívaolajat, majd sót, mézet fogok hozzátenni, diót, és hát körülbelül ezek lesznek benne, és akkor lássuk is. A salátaleveleket egyenként mostam meg. Ez a része, a fehér része, ez nagyon-nagyon, hát szóval én szeretem a keserűt, de lehet, hogy valakinek nagyon-nagyon keserű. Hogyha esetleg úgy gondolja, akkor tegye be előtte meleg vízbe, kicsit áztassa, de akkor természetesen a tápértéke is veszíteni fog. Úgyhogy most ezt én össze fogom darabolni. Az igazság az, hogy erre van különböző módszer, nincs rá. Én nagyon szeretem, hogyha ilyen vékonyra van összeszeletelve, mint mondjuk a káposzta. És akkor nekem ez vált be. Természetesen, hogyha te tépkedni szeretnéd, akkor csak mivel, hogy ennek a fajta salátának eléggé szóval masszív levelei vannak. Még azt elfelejtettem mondani, hogy ezeket a legvégső, a szárnak, tehát a fehér részén, a szárnak a legvégét azt leszoktam vágni, mert ez általában barna, és azt kidobom, meg a fodros részénél a leveleknek a legszélét, hogyha esetleg kicsit már nem annyira szép zöld, akkor azokat is így levagdosom, és akkor csak a szép részeket fogom beletenni a salátába. Így szépen, és akkor szépen feldaraboltam a salátát. Így, és akkor következik a folytatás. Most először elkészítem a dressinget. Só, feltétlen kell bele só, az olívaolaj, ez egy olyan 2 evőkanálnyi körülbelül, a méz, igen. Azért készítem egy picit előbbel, hogy tudjon egy kicsit összeérni az íz. És mivel, hogy az endiviának a kedvence az olívaolaj és a balzsamecet, ezért balzsamecetet is teszek bele, úgy 2 kanállal nagyjából. Picikét ilyen barnás színű lesz az öntet. Lehetne ezt egy sékerbe is összekeverni, de így is tökéletesen működik.
És akkor kezdjük az összeállítással, tehát akkor legyen itt az alma, így, hozzájöhet a szőlő, így, a diót azt csak összedaraboltam, a tetejére rakom lehet még akkor inkább a dressinget öntöm rá, így, és akkor a húsos somb még a tetejére, és akkor már csak össze kell keverni. Nagyon egészséges saláta, rengeteg keserű anyaggal. Minden keserű anyag a májnak nagyon jót tesz, és a szívnek is. Úgyhogy és nagyjából össze is van keverve. És akkor lehet, hogy hopp.